Betört a K-pop, vagyis a dél-koreai popzene. Az ázsiai ország fiú és lány énekegyüttesei egyre több rajongót szereznek, Magyarországon is hódítanak a tinik körében. A műfaj két legjobbja Londonban kezdte meg turnéját, amelynek következő állomása São Paulo. Ifjú dél-koreai hódítók Londonban. Ázsiai popzenészek a TXT, a Backstreet Boys és a Spice Girls hazájában. Őket tekinti példaképének a K-pop élvonala, a Beast, a 4 Minute és a 24 éves kanadai-koreai szólóénekes Gina. A Beast, ami angolul bestiát jelent, a büszke keleti fiúk angol mondat mozaik szava. A 6 fiú 2009-ben debütált, hamar népszerűek lettek, díjakat kaptak, és megjelentek az MTV-ben is. A srácok, akik közül a legidősebb nincs még 21 éves, szerényen nyilatkoztak, de nem a pop univerzális nyelvén angolul, hanem anyanyelvükön. Egyikük úgy fogalmazott, nem érzik magukat különlegesnek, sokan mégis annak tartják őket, aminek persze örülnek és igyekeznek is megfelelni az elvárásnak. Mint mondta, Koreában sok fiú együttes van, és mindegyik unikum a rajongók számára, ők is értük vannak a zenéjükkel, előadásaikkal. Ami a fiúk között a Beast, az a lányok között a 4 Minute. 5-en vannak, a legfiatalabb 17, a legidősebb 22 éves. Ők is a koreai pop 2009-es nagy áttörésével tűntek fel. Akárcsak a Beast, ők is nagy sikerrel léptek fel Londonban. Bár ahogy lenni szokott, imádóik mellett ellenségeik is akadnak, mármint azok között, akik más csapatért vannak oda. A tinik között azonban ez nem okoz meglepetést.